Nem szokványos dolog karácsony előtt méheket költöztetni, de a földön rekedt családokat muszáj volt kimenteni a hideg és ár elől. Megmutatom, hogyan használtuk ki a ritka meleget a biztonságos szállításhoz, és sajnos azt is, mekkora kárt okozhat egyetlen hívatlan látogató a tél közepén. Itt vagyunk az egyik vándortanyán, ahol a két fő konténer található, ott az egyik, és a másik is. A nyáron készültek, ezekből a konténerekben erős termelő családok vannak, és minden évben csinálunk rajokat is a főhordás idején, május környékén. És ezek a kis rajok itt mögöttem találhatók, ezekben a kaptárakban, amelyek sajnos idő hiányában szerencsétlenek itt maradtak a földön, csak így lerakva. Jól vannak, be vannak telelve, minden rendben. El kéne innen szállítani őket. Miért? Elsősorban azért, mert így a földön ezek nagyon nincsenek jól. Földről folyamatosan kapják a hideget és a nedvességet is, a kaptár aljába, és így rosszul is fognak telelni. A másik problémánk az, hogy ez a telephely egy eléggé elszigetelt telephely, és a rajok elsősorban eladásra készültek. Kora tavasszal fogjuk április környékén eladni, és akkor a vevő nem fog ide tudni bejönni, mert természet közepén található, erdős, cserjés környezetben, és a bevezető úthoz olyan 4x4-es autóval lehet bejönni. És nem tudom, hogy a vevőnek milyen lesz, nem mindig van ilyen járműve, úgyhogy ezeket a rajokat el kell vigyük a fő telephelyre. A probléma az volt, hogy nyáron már nem volt idő ezeket megoldani. Utána jött a hideg hirtelen, és hidegben nem jó szállítani. Miért nem jó szállítani őket? Mert amikor már össze vannak húzódva fürdbe a méhek, szállításnál megbomolhat a fürt, és akkor a méheknek egy része külön szakad a fürtől, és lent is marad, hogyha nagyon hideg van. Az könnyen a vesztét is eredményezheti a méheknek a tél folyamán. Most van egy kivételes napunk, ez a december 20, egy meleg frontnak köszönhetően igencsak meleg van, most is már 7-8 fok környékén van, pár méhecske már ki is jött a kaptárból. Ezt kihasználva el tudjuk szállítani a méheket, és hogyha bármiért megbomlik a fürt a kaptárban a szállítás során, utána az új telepen, amikor leraktam, lesz esélyük arra, hogy újra fürtbe rendeződjenek, és innentől kezdve este, amikor visszahűl a levegő, már fürtbe, úgymond felkészülve tudják folytatni a telelést. Fogjunk is neki. Szállításnál mire szoktam figyelni? Mivel most a szállítás során 8-9 fokig is fel fog menni a hőmérséklet, Celsiusban mondom, lehet, hogy a méhek kijönnének, ezért bezárom a kijáratot, kiveszem az egérrácsot. Ezt az építkezésben szokták használni, főleg a belső munkálatoknál, a falaknál, a fal éleknél is élvédőnek használják. Alumínium vagy zinkárt lemez, általában L-profilok vagy ilyen lapos profilok is. Nagyon olcsó, méretre vágra tökéletes. A lyukak rajta 4-5 mm-esek, tehát pont a méhek ki tudnak férni rajta, és az egereknek esélyük sincs, hogy bemenni. Sőt, még jó a nagyobb méretű darazsok ellen is, mert azok se férnek át a lyukakon. Felzárom a kijáratot. Lenne a kérdés, hogy hogy kapnak ők levegőt. Ezeknek a kaptárnak az alja egy szitával van ellátva. Kihúzom ezt a Schubert lemezt. Talán látszik is. Így elégséges levegő fog beáramlani a szállítás során a kaptárba, de ugyanakkor nem is egy erőteljes húzatot képezve a méhekre, főleg ebben a hideg időben, ami nem biztos, hogy túl szerencsés. Egy másik dolog, hogy hogyan pakoljuk a kaptárokat az adott utánfutóra vagy szállítandó járműre. Szerintem fontos, hogy ebbe a keretek így vannak elhelyezve,
hosszanti irányba a kaptár méretéhez képest ebben az esetben. Tehát, ha a kaptárt így helyezem el, és így van a menetirány is, akkor sokszor fölleg a terepen, amikor döcög az autó jobbra-balra, akkor ezek a keretek is tudnak himbálózni. Ez eléggé zavaró tud lenni a méheknek, ezért én így látom jobbnak. A menetirányra merőlegesen helyezzük el a kereteket, így az oldalsó mozgást nem reagálják le a keretek. Itten milyen erőhatás léphet fenn ebbe az esetbe? A gyorsításnál és fékezésnél lévő erőhatások, hát gyorsításnál nem fogunk versenyezni, főképp, hogyha méheket szállítunk. Fékezésnél pedig, hogy a keretek ne billenjenek előre, mindig úgy helyezem a kaptárokat, hogy a kereteket, amikor berakom a kaptárba, a kaptár belső falához egyik oldal teljesen neki nyomom a kereteket, és abba az oldalba igyekszem, hogy a méhek kialakítsák a fürtöt is, meg a fészket. Ezt az oldalt rakom a menetirány felőli részre. Így, amikor hirtelen valamilyen okból kell fékezzek, a kereteknek már nincsen hely, tehát fel vannak tapadva úgymond a kaptár falára, és nem fognak előre billenni. Talán ez a legjobb kompromisszum szállítani őket. Így már sokkal jobb. Nem a hideg, nedves talajon vannak most már, hanem palettekre elhelyezve. Egy palette 4 kaptár, mindegyik 4 irányba mutat a bejárat. Ezzel segítem a tájolásukat a méheknek. Nem fognak elvándorolni úgymond egyik kaptárból a másikba. Például, hogyha ugyanúgy raknám le a következő kaptárt mellé egy irányba 2 bejáratot, akkor hajlamosak a méhek, főleg ha közel vannak, eltéveszteni a bejáratot és egy másik kaptárba bemenni. És hogy milyen jó döntés volt felrakni őket. Így most, hogy nagyobb havazás volt. No, itt mi történt? Itt az egyik egérrács valamiért ki van esve a helyéről. Itt is van. Most vagy csak magától kiesett, de viszont a méhecskék, amik elhullottak, látom, a potról el van harapva, meg itt is darabolva vannak. Gyanús, hogy ide bejött egy egér vagy egy cickány. Utána járunk. De a többi úgy tűnik, hogy rendben van.